Karinti Frigyes előszó. Nem mondhatom el senkinek, elmondom hát mindenkinek. Próbáltam súgni szájon és fülön mindnyájatoknak, egyenként külön. A titkot, ami úgyis egyre megy, és amit nem tudhat más, csak egy, meg egy. A titkot, amiért egykor titokban világra jöttem vérben és mocsokban. A szót, a titkot, a picin csodát, hogy megkeressem azt a másikat, és fülébe súgjam, add tovább. Nem mondhatom el senkinek, elmondom hát mindenkinek, mert félig már ki is bukott, tudom, de mindig megrekedt a félúton. Az egyik forró és piros lett tőle. Ő is súgni akart, csók lett belőle. Másik jéggé dermedt, megfagyott, elment a sírba, itt hagyott, nem mondhatom el senkinek, elmondom hát mindenkinek. A harmadik csak rám nézett hitetlen, nevetni kezdett, és én is nevettem. Gyermekkoromban elszántam magam, hogy szólok Istennek, ha van, de nékem ő égő csipkefenyérben meg nem jelent se borban és kenyérben. Hiába vártam sóvár irigyen, nem méltatott rá, hogy őt higgyem. Nem mondhatom el senkinek, elmondom hát mindenkinek, hogy fájt, amikor csúfoltak és kínoztak, és sokszor jobb lett volna lenni rossznak, mert álom a bűn, és álom a jóság. De minden álomnál több a valóság, hogy itt vagyok már, és még itt vagyok. És tanúskodom a napról, hogy ragyog. Én Isten nem vagyok, és nem egy világ. Se éjszakfény, se aloe virág, én nem voltam jobb, se rosszabb senkinél. Mégis a legtöbb ember, aki él, mindenkinek rokona, ismerőse, mindenkinek utódja őse. Nem mondhatom el senkinek, elmondom hát mindenkinek. Elmondom én, elmondanám. De béna a kezem, s dadog a szám. Elmondanám az út, hová vezet. Segítsetek hát, nyújtsatok kezet. Emeljetek fel, szólni, látni, élni. Itt lent a porban nem tudok beszélni. A csörgőt eldobtam, és nincs harangom. Itt lent a porban rossz a hangom. Egy láb mellemre lépett, eltaposta. Emeljetek fel a magosba. Egy szószéket a sok közül kibérlek. Engedjetek fel, lépcsőire kérlek. Még nem tudom, mit mondok majd, nem én. De úgy sejtem, örömhírt hoztam én. Örömhírt, jó hírt, titkot és szivárványt. Nektek, kiket szerettem, állván, tátott szemmel, csodára várván. Amit nem mondhatok el senkinek, amit elmondok majd mindenkinek. Arany János, balzsamcsepp. Szív. Örömtől elszokott szív, múltak gyászos özvegye. Meghervadtál, meghajoltál, az vagy én még, aki voltál. Árva szívem, az vagyem. Ó, neked már fáj a bú is, az öröm is fáj neked. Bánt az árnyék, a derű is, bánt az édes, keserű is, mint a szegény beteged. Nem a régi fájdalom már, évek folytán a mirág, csupán mérgét hagyta benned, s minden illetésre szenved a túlérző fájvirág. Jár a múltak hűsderével, a jelen tovább ne öld. Mi okod van új panaszra? Nézz a kikelő tavaszra. Ege fényes, lombja zöld. Jár az áldott szép természet, enyhe öle hívogat. S temetőn, bárha bolyongok, eltakarják üde lombok a sötét sírhalmukat.
József Attila, nem én kiáltok. Nem én kiáltok. A föld übörög. Vigyázz, vigyázz, mert megőrült a sátán. Lapulj a források tiszta fenekére, simulj az üveglapba. Rejtőzz a gyémántok fénye mögé, kövek alatt a bogarak közé. Ó, rejtsd el magad a frissen sült kenyérben. Te szegény, szegény, friss záporokkal szivárogj a földbe. Hiába füröztöd önmagadban, csak másban moshatod meg arcodat. Légy a fűszálon a pici él, s nagyobb leszel a világ tengelyénél. Ó, gépek, madarak, lombok, csillagok, meddő anyánk gyerekért könyörög, s barátom, drága, szerelmes barátom, akár borzalmas, akár nagyszerű, nem én kiáltok, a föld dübörög. Karinthy Frigyes, előszó. Nem mondhatom el senkinek, elmondom hát mindenkinek. Próbáltam sugni szájon és fülön, mindnyájatoknak egyenként külön. A titkot, ami úgy is egyre megy, s amelyet nem tudhat más, csak egy, meg egy. A titkot, amiért egykor titokban világra jöttem vérben és mocsokban. A szót, a titkot, a picin csodát, hogy megkeressem azt a másikat, s fülébe sugjam, add tovább. Nem mondhatom el senkinek, elmondom hát mindenkinek. Mert félig már ki is bukott, tudom, de mindig megrekedt a félúton. Az egyik forró és piros lett tőle, ő is súgni akart, csók lett belőle. A másik jégé dermedt, megfagyott, elment a sírba, itt hagyott. Nem mondhatom el senkinek, elmondom hát mindenkinek. A harmadik csak rám nézett hitetlen, nevetni kezdett, és én is nevettem. Gyermekkoromban elszántam magam, hogy szólok Istennek, ha van, de nékem ő égő csipkefenyérben meg nem jelent, se borban és kenyérben. Hiába vártam sóvár irigyen, nem méltatott rá, hogy őt higgyem. Nem mondhatom el senkinek, elmondom hát mindenkinek, hogy fájt, mikor csúfoltak és kínoztak, és sokszor jobb lett volna lenni rossznak, mert álom a bűn és álom a jóság, de minden álomnál több a valóság. Én Isten nem vagyok, s nem egy világ, se éjszakfény, se álóé virág. Hogy itt vagyok, már és még itt vagyok, s tanúskodom a napról, hogy ragyog. Nem voltam jobb, se rosszabb senkinél, mégis a legtöbb ember, aki él. Mindenkinek rokona, őse, ismerőse, mindenkinek utódja, őse. Nem mondhatom el senkinek. Elmondom hát mindenkinek. Elmondom, én elmondanám, de béna a kezem és dadog a szám. Elmondanám az út, hova vezet, segítsetek hát, nyújtsatok kezet. Emeljetek fel, szólni, látni, élni. Itt lent a porban nem tudok beszélni. A csörgőt eldobtam és nincs harangom. Itt lent a porban rossz a hangom. Egy lába mellemre lépett, eltaposta. Emeljetek fel a magosba. Egy szószéket a sok közül kibérelek. Engedjetek fel a lépcsőire, kérlek. Még nem tudom, mit mondok majd, nem én. De úgy sejtem, örömhírt hoztam én. Örömhírt, jó hírt, titkot és szivárvány. Nektek, kiket szerettem, állván, tátott szemmel, csodára várván. Amit nem mondhatok el senkinek, amit majd elmondok mindenkinek. Adi Endre, csak egy perc. Egy perc, és megcsókol az élet. Testem vidám, lángoló katlan. Égnek a nők, a házak, az utcák, szívek, álmok. Minden ég, és minden halhatatlan. Egy perc, és kis ördögök jönnek. Üstökkel a lángot lohasztják. Jön a kétség, a hunyás, nagy fagy. A sár jön, stán eszünkbe jut egy vasalatlan nadrág. Egy perc, és szörnyű, buta balság ül mellünkre jeges üleppel. Röhögést hallunk, lapos árszény, bajos ember, kis valaki, nono lassan a testtel.
Egy perc, és meghal minden bennünk. Meghal a mesebeli herceg, meghal az öröm, és mi sóhajtunk. Rossz Isten, adnál legalább csak 10-szer ennyi percet. Petőfi Sándor, anyám tyúkja. Ej, mi a kő, tyúk anyóként, a szobában lakik itt bent, csak lám az Isten jót át, hogy fölvitte azt kent dolgát, itt szaladgál föl és alá, még a ládára is fölszáll. Eszébe jut kotkodákol, s nem verik ki a szobából. Dehogy verik, mint galambot etetik. Válogat a kendermagban, a kis király semmi jobban, ezért aztán tyúk anyó hát, jól megbecsüljek én magát. Iparkodjék, ne legyen ám tojás szűkében az anyám. Morzsa kutyánk, hegyes füled, hadd beszéljek mostan veled. Régi cseléd vagy a háznál, mindig emberül szolgáltál. Ezután is jó légy, morzsa, kedvet ne kapja tyúkúsra. Élj a tyúkkal barátságban, anyám egyetlen jó szága. Arany János, Mátyás anyja. Szilágyi Őrzsébet levelét megírta, szerelmes könnyével azt is telesírta. Fiának a levél Prága városába, örömhírt viszen a szomorú fogságba. Gyermekem, nem mozdulj Prága városából, kiveszlek, kiváltlak a nehéz rabságból. Arannyal, ezüsttel megfizetek érted, szívemen hordom én a te hazat érted. Ne mozdulj, ne indulj én egyetlen árvám, ki lesz az én fiam, ha megállt az ármány. Adassék a levél Hunyadi Mátyásnak, tulajdon kezébe, senkinek sem másnak. Fekete viaszból nyomri el pecsétet, könyöklőn várnak az udvari cselédek. Ki viszi hamarabb levelem Prágába? 100 arany meg a ló teste fáradtsága? Viszem én, 7 nap elegendő, szerelmes szívemnek 7 egész esztendő. Viszem én, hozom én válaszát 3 nap, szerelmes szívemnek 3 egész hónap. Istenem, Istenem, miért nem adtál szárnyat, hogy utolérhessem az anyai vágyat? Ahol jön, egy fekete holló, Hunyadi pajzsán ül ahhoz hasonló. Lecsapott, lecsapott fekete szélvészből, kikapál levelet az anyai kézből. Hamar a madarat, el kell venni tőle, szalad a sokaság nyomba, hogy lelője. Madarat nem egyet, 100-at is lelőnek. Híre sincs, nyoma sincs a levélvívőnek. Napestig az erdőn üzeti hiába, éjfél tájt kocognak közvegy ablakába. Ki kopog, mi kopog? Egy fekete holló. Nálam még a levél vagy ahhoz hasonló. Piros a pecsétje, finom a hajtása, ó áldott a keze írása. Cucor Gergely, a falusi kislány Pesten. Jaj, beszép ez a Pest! Istenem, beszép! S benne mi, úri, mi szelid a nép? Össze-vissza jártam utat út felett, de szemem nyugodni nem talált helyet. Ablak ablakon van 3-4 soron, oly magas falunkban nincs is a torony. S a sok utca tömve, mint a méraj. Jobbra, balra, fényes gyöngy, ezüst és arany. S mintha búcsú állna későn és korán, cifra ott a férfi, az asszony és a leány. Ám csodálni méltó mindenek fölött, hogy kevé alig van annyi úr között. Már kosárkalmát vittem áruba, s föltakarva szépen ültem a kapuban. Ott, hogy üldögéltem, én szegény leány, szépen nézem minden átmenőre ám. És hogy miért, nem tudom bízén, visszafordulának többször is felém. S 3 könyves úrfi már is körbevett. Egyik kérdi tőlem, Hugo, mi neved? Kérdi a másik, hol lakol babám? Harmadik mond, lelkem, nézz reám. Én meg elpirultam, ó, dehogy is nem, és csak úgy suttogva mondtam meg nevem. Hányával kell almám? Meg sem kérdezik.
Ám ha annyi lett is volna, biztos megvevék. S mennyi furcsa szépet kellett ott én hallanom, azt úgy elbeszélni, ó, dehogy is tudom. Hossz-e még be babám almát, itt üsz akkor is? Kérdezének Isten tudja hányszor is. Jaj, beszép ez a Pest, Istenem beszép! S benne mi, úri, mi szelid a nép? Ahogy áldogáltam utca szögletén, nagy sietve jött egy szállas úr felém. Állni cifra hinton láttam olyat én, bajsza jól kikenve, barna, mint a szén. Így szólítá, Isten ismer, mert csak úgy hívott, hogy menjek el vele. Ennyi a gyöngyöm, adta kis magyar leány. Nem szeretsz engem, én szeretlek ám. Így szólítá, Isten ismer, mert csak úgy hívott, hogy menjek el vele. Nem lehet, feleltem, s kérdezé. Miért? Mert anyámtól meg van tiltva, hát azért. Béna menj leányom, ez volt az ő szava. Akárki hív, házba, sehova. Kis szívem, tehát akkor most mégsem jössz el velem? Mondta, s megszorítá kétszer a kezem, s búson ott hagyott az utca szögletén. De mit tegyek, ha tiltják a szüleim? Egy kosár kalmával bémegyek megint, s ha majd anyám a régi módra int, szépen kérem őt, hadd legyen szabad, fölkeresnem azt a szép ruhás urat. S hogy haragja szűnjék, csókolok kezet, s ezáltal néki nyújtom át a legszebbeket. S ígérem, hogy azt nem teszem soha, s félni nem fogok, mert ő nem katona. Reményik Sándor, csendes csodák! Ne várt, hogy a föld meghasadjon, és tűznyelje el Szodomát. A mindennap kicsin csodái nagyobb és titkosabb csodák. Tedd a kezedet a szívedre. Hallgast, figyeld, hogy mit dobog. Ez a finom kis kalapálás nem a legcsodásabb dolog? Nézz a sötétkék végtelenbe. Nézd a kis ezüst pontokat. Nem csoda-e, hogy árva lelked feléig szárnyat bontogat? Nézd, árnyékot hogy fut előled, hogy nő, hogy törpül el veled? Nem csoda ez? Hogy tükröződni látod a vízben az eget? Ne várj nagy dolgot életedben. Kis hópelhek az örömök. Szitáló, halk szirom csoda. Rajtuk át Isten szól. Jövök. Kányádi Sándor délkeresztje alatt. Az indián és a néger tüzet rakni épp úgy térdel, mint a hargitána pásztor, számolni ujjain számol. Különbség, ha van, az égen. Itt a göncöljön feleste, fölöttük a délkeresztje. A poncsónak nincsen újja, ritkán telik mégis újra. Rojtosul a rojtja, rongya, kigyérül akár a condra. Különbség, ha van, az égen. Itt a göncöljön feleste, fölöttük a délkeresztje. Egy útmenti fogadóban talán még boldog is voltam. Rióból Murraybe tartom, a gitárszót most is hallom. Más a dallam, egy a nóta. Itt a göncöljön feleste, odalen a délkeresztje. Ó, te Isten áldott földrész, len vagy, a szemem rád fölnéz. Éred banán az új holdad, íve akár a sarlónak. Nézem hosszan, vágyakozva. Ha feljön a göncöl este, szívemen a délkeresztje. Reményik Sándor, Pilátus. A pörnek vége, elvégeztetett. Véres a keresztevében a fű, a helytartóban forra néma dű, s egy gondolat tépi a másikat. Rony csőcselik. Én unlak titeket, unom a vágyatok, a hitetek, a papjaitok ragyogó ruháját,
a mellüket verő messiásukat. Ez a naphevét, ez átkos ég alatt, a zagyva szókat, buja színeket, és magamat és uramat, a császárt, ki bíróvá tett ilyen nép felett. Feszíts meg, üvöltötték a fülembe, amíg unottan odalögtem nékik. Szegény bolond, pedig csak álmodott. Csak álmodott egy létráról az égig, csak álmodott, de ezeknél tán szebben. Már szürkül fenn a koponyák hegye, vajon álmodik-e még a kereszten? Valamit szólt nekem az igazságról, aztán némán vérzett, ragyogott, gúnnyal kérdém. Az igazság micsoda? Feleli. Én vagyok. Hát kicsoda nékem ez az ember, a csőcselék morajlott, mint a tenger, én untam amazokat, ezt is. Egy messiással több vagy kevesebb Pilátus lelke nem lesz nehezebb, és könnyebb tán ez Isten verte föld. Untam a dolgot. Vége. Ja, de jaj, vajon, kire szállott a vére? Az alkony megy, az est, az éj leszáll, de a helytartó nyugtot nem talál. Feszíts meg, üvöltötték a fülembe, és nekem nem volt elég fegyverem, nem volt elég lándzsásom, vagy üres volt talán a szívem? Mit bánom én, a bölcs szív üres, búsmadarak el a szívről, hess! Feszíts meg, üvöltötték a fülembe, mi közöm hozzá, feszítsétek hát, te véres kezű, szennyes csőcselék, feszíts meg hát a messiást, mi közöm hozzá, feszítsétek, vigyétek. Vittek. A kereszten volt. Ki tudja, talán mégis király volt. Csend most, de hallga. Most az éj kopog, Pilátus pitvarában a papok. Uram, mi véled egyet így nem értünk, ahogyan írtad, botránkozás nékünk. Rexnek, uram, csak ő mondotta magát, nem készítetted jól a Golgotát. Ni, milyen furcsa rőt láng a szemén, im kővé vált a látszál, oly kemény. Odafenn csendben hallgat a kereszt, Pilátus nő, ahogy beszélni kezd. A messiástok megmenteni késtem, de négy betűt a keresztjébe véstem. E négy betű az én becsületem, hajótöröttségem utolsó roncsa, hitetlen hitem, büszke makacságom, egy akarat az akaratlanságon. Hádészre, e négy betű marad, ha alá kéne temetnem e várost, Rómát, az imperátort, magamat, e négy betű az én becsületem. Papok, zsidók, hozzátok szólok nyíltan. Halljátok, amit megírtam, megírtam. Bent csönd, de kün az éj zsoltárba kezd, s áll a zsoltáros éjben a kereszt. Szilágyi domokos utóhang. Tán nemet vettek, és igent arattok. Kisebbzett és fázik a mesztelen föld. Siessetek, hogy új búza borítsa, mielőtt az esztendő megöregszik, Babics. Hontalan fények közt otthonos a lélek. Mindentől, ami volt, mindentől félek. Könnyező csillagszem báránya késtől, félek a sajgó megismeréstől. Akad-e valaki még? Számban gyöngyeznek keserű igék, csillagok pislognak kialvatlanul. A fény remegni tanul. Mennykő igazságok között vacogva, világom szétszakadt darabokra. Akár nap az estől, elválik a test a testtől, és el a kéj a vágytól, férfi és nő az ágytól, az akarat a szótól, el a cukor a sótól, pokol a magas égtől, befejezés a végtől, kezdet a nyitástól, sírás a csititástól, az eszmény a valótól, élő a meghalótól, halott az élve holtól, és ama zsák a foltól. Felrúgva talmi törvényt, ami volt, meg se történt, s ami lesz, mind halálig, még ma halálra válik.
A szollott szó is szótlan, a való is valótlan, a létező is létlen, a vétkező is vétlen, az ártatlan is ártó, a föld égre kiáltó, és tettető a tettes, és keftelen a kedves, és kegyes a kegyetlen. Az összesség egyetlen, több a kevés a soknál, és több a csönd a szóknál, és csupa sebb vagyok már. S már nem szól senki, értem, és én nem értem, nem értem. Magamat világgá kiáltván, állok kéretlenül a vártán. Éget a szó, éget, eléget, adjatok, adjatok oltó igéket. Romlandó húsom végét a rögben, hinnem az útban, az örökben. Az útban, mely veszni nem ereszt, és amely örökös újrakezdés. Elmondhassam, hogy megcsaladtam, nemet vetvén, igent arattam. Arany János, a fülemüle. Részlet. Hogy a dologra térjek, ember emlékezett óta állott egy magos diófa díszéül a pálkártyének. A szomszédban nyúlt egy ága, melyet Péter, mint hogy róla dió is odahulla, bölcsen eltűrt, le nem vága. Történt pedig egy vasárnap, hogy a fentírt fülemüle épp a közös galra üle. Azt szemelvén ki oltárnak, honnan Istent jókor reggel magasztalja szép énekkel, megköszönve a napot, melyreim felvíradott, a fényt és illatot, a sugárt és harmatot, a fát, melynek lombja zöld, a fészket, hol párja költ, az örömet, mely teli szívecskéjét elteli. Szóval, mi benne él, s mit maga körül lát, szemlél azt a pompát, fényt és színt, már dicsőség, semmi kétség, ő érte jött létre. Csupán ő érette mind. El annyira, hogy pálgazda, aki gyönyörrel ott hallgatta, így kiáltott örömében. Istenem, uram, beszépen fűtjel ez az én madaram. Kendé bizony az árnyéka, mert ott mondok, hogy még a... hangzik átol a sevényen, egy gorombaszó keményen. Ha kié pattogja pár, mikor az én fámra száll, de az én portámon zenged, hagyj látni a fügykendet. Pár nem hagyja, ő tehát úgyse. Péter ordít, ő meg úgyse. Többről többre, szórú-szóra, majd citokra, majd karóra, majd mogorván, átugorván, örre mennek, hajba kapnak, örömére a szent napnak, egymást ugyan vérbefagyva, hanem a just, mégse hagyva. Pár azonban bosszút forral. És ahogy van véres órral, megy panaszra, bírót búsít, s mint a vérszány tanúsít bántalmát előadja, jogát úgymond ő nem hagyja, ha kell, fölmegy a király, térden csúszva, de a füttyöt már az ősdiófár ujjött. Nem engedi, nem, halálig! Nyomatékul egy tallér dob az igazság mélegébe, mint a bíró csúsztat a jobb oldalon lévő zsebébe. Pétert sem hagy elnyugodni a nagy ártatlan igazság? Nem rest bíróhoz menni, hogy panaszát meghallgassák, így úgy történt, elbeszéli, övé a füttyő, azt véli. Nincs vármegye, ki elvegye, nincsen törvény, nem lehet per, hisz ezt látja Isten ember. De hogy a dolgot össze, onnan jobb rendben illesz-e, az ütlekből sokat elvesz, s a joghoz egy tallért tesz, mely is a bírói zsebben, bal felől a szív iránt meghúzódik a legszebben. Földelül-e a kívánt nap, mely a vitát eldöntse, hogy a fülemüle pörben kinek szolgál a szerencse. Ám de a bírót most csárban hagyja minden tudománya. És ám bátor két prokátor minden könyvét összehányja, s minden írás célját úr is. Ilyen ügyről, madárfügyről, mit sem tud a Corpus Juris. Míg nem a bíró haraggal ráütvén a két zsebére, s rámutatván a két félre, törvényt mondta e szavakkal a szegény fülemülére. Halljakentek, se ide, se oda nem fütyöl a madárka, hanem jobb felét, nekem fütyöl, bal felütt, s nekem fütyöl, elmehetnek. József Attila, bukd föl az ágyból. Ijeszd meg engem, Istenem, szükségem van a haragodra. Bukd föl az ágyból hirtelen, ne rántson el a semmisodra. Én, akit feltaszít a ló, s a porból éppen hogy kilátszom, nem ember szívébe való, nagy kínok késeivel játszom. Gyúlékon vagyok, s mint a nap, oly lángot lobbantottam. Vedd el, ordíts rám, hogy nem szabad, csapja kezemre mennyköveddel. És várja bosszút vagy kegyed belém, a büntelenség véték, hisz, hogy így ártatlan legyek,
az a pokolnál jobban égett. Vad habzó nyálú tengerek falatjaként forgom, s ha fekszem, s egyedül. Már mindent meleg, de nincs értelme semminek sem. Meghalni lélegzetem folyton vissza, s ha nem válsz bottal, úgy nézek farkas szemet emberarcú a hiányoddal. József Attila, amit szívedbe rejtesz. Amit szívedbe rejtesz, szemednek tárt ki azt. Amit szemeddel sejtesz, szíveddel várt ki azt. A szerelembe, mondják, belehal aki él. De úgy kell a boldogság, mint egy falat kenyér. S aki él, mind-mind gyermek, s anya ölbe vágy. Ölnek, ha nem ölelnek, a harctér nászi ágy. Légy, mint a 80 éves, kit pusztítanak a növekvők. S míg vérez, nemz millió fiat. Már nincs benned a régen talpadba törtöv is. Most szívedből szépen kihull halálod is. Amit szemeddel sejtesz, kezeddel fogd meg azt. Akit szívedben rejtesz, öld vagy csókold meg azt. Kosztolányi Dezső, akarsz-e játszani? A játszótársa mond, akarsz-e lenni? Akarsz-e mindig, mindig játszani? Akarsz-e együtt a sötétbe menni? Gyerek szívvel fontosnak látszani? Nagy komolyan az asztal főre ülni, borból, vízből mértékkel tölteni. Gyöngyöt dobálni, semminek örülni, sóhajtva rossz ruhákat ölteni. Akarsz-e játszani minden mi élet? Havas telet és hosszú, hosszú őszt. Lehet-e némán teát inni véled? Rubin teát és sárga páragőzt. Akarsz-e teljes, tiszta szívvel élni? Hallgatni hosszan. Néha-néha félni, hogy a körúton járkál a november. Ez utcaseprő szegény, beteg ember kifütyűrész az ablakunk alatt. Akarsz-e játszani kígyót, madarat, hosszú utazás, vonatot, hajót, karácsonyt, álmot, mindenféle jót? Akarsz játszani boldog szeretőt? Színlelni sírást, cifra temetőt? Akarsz-e élni, élni mindörökkön, játékban élni, mely valóra vált? Virágok közt feküdni lenn a földön, s akarsz, akarsz-e játszani halált? Reményik Sándor, a keserű pohár. Ó, nem voltam türelmes szenvedő. Testem a szenvedéshez nem szokott. Az élet nem edzett, csak puhított. S hogy megjelent a keserű pohár, s felém libbegett titokzatosan, mondván. Most eljöttem, hogy ki így áll. Megragadtam vadul a poharat, s falhoz vágtam. Ezért darabra ment. De rögtön csorbítatlan megjelent. S szólt másodszor is a sötét pohár. Ím itt vagyok, hogy te is ki így áll. S igazság ez. Szenvednek sokan. S a te részed még mindig hátra van. S most kiiszod, ha akarod, ha nem. Dühöngve vágtam közbe, nem, nem sóhajtok, mújék el, ha lehet. S fölvettem daccal a fejemet. Nagyot recsent a csend. S a makacs pohár újra falnak ment, ezért darabra ment. De jaj, mert harmadszor is megjelent. S akkor tudtam, hogy dühöm hasztalan. Enyém, sajátom esetét pohár, s ki kell ürítenem a poharam. Az ajkam kinyílt félig öntudatlan, a karom kinyílt félig akaratlan, s felmérve csillagszabta sorsomat, fogtam, s lassan fenékig ürítettem a poharat. Sík Sándor, Fehér nap. Üdvözölt légy, kedves ünnep, tiszta szívek ünnepe. Ragyogjon be fehér fényed szívünk, lelkünk mélyében. Napsugárban angyalszárnyak lengeli benéseké, és a szárnyuk
és az arcuk, és az Úrnak fénye rajtuk hófehér. Napsugáros köntösében még a föld is úgy örül, tiszta napfény tündöklése játszik az oltár körül, és megáll az áldozókon, az oltár lépcsőinél, égi fénnyel tűzre álljuk hófehér. Boldogító örömével elfog édes érzelem, égő sóhaj halk fohásza lebben át a lelkemen. Édes Jézus, szállj szívünkbe, s óvj halálig hűvezér, hogy a lelkünk bármi áron mindörökké megmaradjon hófehér. Kosztolányi Dezső, akarsz-e játszani? A játszótársam mond, akarsz-e lenni? Akarsz-e mindig, mindig játszani? Akarsz együtt a sötétbe menni, gyerekszívvel fontosnak látszani, nagy komolyan az asztal főre ülni, borból vízből mértékkel tölteni, gyöngyöt dobálni, semminek örülni, sóhajtva rossz ruhákat tölteni. Akarsz játszani mindent, mi élet, havas telet és hosszú-hosszú őszt. Lehet-e némán teát inni véled, rubin teát és sárga páragőzt. Akarsz-e teljes, tiszta szívvel élni, hallgatni hosszan, néha-néha félni, hogy a körúton járkál a november, ez utcaseprő, szegény beteg ember, ki fütyülész az ablakunk alatt. Akarsz játszani kígyót, madarat, hosszú utazást, vonatot, hajót, karácsony, álmot, mindenféle jót. Akarsz játszani boldog szeretőt, színlelni sírást, cifra temetőt? Akarsz-e élni? Élni mindörökön, játékban élni, mely valóra vált? Virágok köz feküdni, len a földön, s akarsz? Akarsz-e játszani halált? Reményik Sándor, akarom. Akarom, fontos ne legyek magamnak. A végtelen falban legyek egy tégla, lépcső, amin felhalad valaki más, ekevas, amely mélyen a föld bás, mám a kalász nem az ő érdeme. Legyek a szél, amely hordja a magot, de szirmát ki nem bontja a virágnak. És az emberek, amikor a mezőn járnak, a virágba hagyja nyörködjenek. Legyek a kendő, mely könnyeket töröl, legyek a csend, mely enyhet ad, a kéz legyek, mely váltig simogat, legyek, s ne tudjam soha, hogy vagyok. Legyek a fáradt pillákon az álom, legyek a déli bába, mely megjelen, és nem kérdi, hogy nézik-e vagy sem, legyek a déli bába rónaságon. Legyek a vénföld fekete szívéből egy mély sóhajtás fel a magas égig. Legyek a drót, amin üzenet megy végig, és cseréljenek ki, ha elszakadtam. Sok lélek alatt legyek tutaj, egyszerű, durván összerótladik, mit tengerbe visznek mély folyók. Legyek a hegedű, mely a végtelenbe sír, míg le nem teszi a művész a vonót. Szabó Lőrinc, külön béke. Ha tudtam volna régen, amit ma már tudok, ha tudtam volna, hogy az élet milyen mocsok, nem fütyörésznék most az utcán ilyen vigan, valószínűleg felkötöttem volna magam. Régen, mint az álmok tékozló másfiai, azt hittem, lehet a világon segíteni. Azt hittem, szép szó vagy erőszak ér valamit, s az élet, ha sokan akarjuk, megváltozik. Minden szörnyűbb, mint hittem akkor, fiatalon. De hál' Istennek egyre csökken az undorom. Egyre jobban bírom az évek förtelmeit, és az idő és a közöny már fertőtlenít. Mert fátlát sorra dobta minden egymás után, s 33 éven ma átlát minden szitán. Látom, sokkal több a mocsok, mint az ifjúkor, sejteni bírta volna bennem valamikor.
Látom, milyen rútul becsapják a baleket, s hogy a balek azért balek, mert más nem tehet. És hogy az ész az érdek rimája. És hogy magát sugaras hősi a bitang is hogy költi át. És ha van is, kézen közön elvész az ideál. És hogy nem hozhat egyetértést, csak a halál. És mert mindez még csak nem is aljas, nem szomorú, és minden dolog apja valóban a háború, úgy nézem elszánt nyugalommal az életet, mint reménytelen lepratábort, vagy harcteret. Ha egyszerre tudok meg mindent, hogy itt mi van, egész biztosan felkötöttem volna magam. De valamit a sors úgy látszik akart velem. Megmutatott mindent, de lassan, türelmesen. Külön békét ezért kötöttem a semmivel. Ezért van, hogy csinálom, amit csinálni kell. Ezért becsülök úgy egy-egy jó pillanatot. Ezért van, hogy a háborúban verset írok. És a leprások közt fütyörészek. És nevetek. És egyre jobban kezdem szeretni a gyerekeket. Arany János, a tudós macskája. Nagy lett volna a tudósnak az ő tudománya, de mi haszna? Kevés volt a vágott dohánya. Könyvet írt a bölcsességről, s hajna. Akkor esett ez a bolond história rajta. Nem szeretett ez a tudós semmit a világon. Járt legyen bár égen s földön, két avagy négy lábon. De a kendermagos cicát, s hajna, égtelenül meg szerette, majd hogy fel nem falta. Szolgája is volt. A háznak ez viselte gondját, hogy lábon ekéljen, s a szelek el ne hordják. Hű cseléd volt félig meddig, s hajna. Koplalás lőn estes reggel, bőséges jutalma. Máskülönben ment a dolga a kedves cicának, a reggelin gazdájával ketten osztozának. Búsan nézte ezt a szolga, s hajna, fél zsemlére, pohár tére, nagyokat sóhajta. Mert a tudósunk a magáit, ha felreggelizte, felét a cicának adni volt a szolgatiszte. Úriasan nélt a macska, s hajna, csak nem akart meglátszani rajta. Kender magos szegény cica nyavajába esvén, fölvette a néhai nevet egy szép őszi estvén. Átszellemült kedves állat, s hajna, falaton megosztom vele, mégis megvan halva. Mi tagadás, mond a szolga, a cicus nem vétett, én nevén meg ő helyette reggel az ebédet. Mondtam, menjen egér fogni, s hajna, nem tanyázámot egér, hol üres minden kamra. Nem volt mondok a tudósnak az ő tudománya, de mi haszna, kevés volt hozzá a vágott dohánya. Könyvet írt a bölcsességről, s hajna, ilyen apró dörgések gyakran estek rajta. Arany János, a Velszibárdok. Edvárd király, angol király, léptet fakó lován, hadd látom úgymond, mennyit ér a Velszi tartomány. Van-e ott folyó, és földje jó? Legelőin fű kövér? Használ-e a megöntözést a pártos honfivér? S a nép, az Isten adta nép, oly boldog-e rajt, mint akarom, s mint a barom máját igába hajt? Felség, valóban koronád legszebb gyémántja vesz. Földet, folyót, legelni jót, hegyvölgyet benne lesz. S a nép, az Isten adta nép, oly boldog rajta szír, kunyhói mint hallgatva, mint meg annyi puszta sír. Edvárd király, angol király, léptet fakó lován, körötte csend, amerre ment, és néma tartomány. Montgomery a várneve, hol aznap este szállt, Montgomery a várura, vendégli a királyt. Vadat halat, s mi jó falat, szemszájnak ingere, sürgő csoport, száz szolga hord, hogy nézni is tere.
s mind amiket a szép sziget, ételt, italt terem, s mind ami bor, pezsegve for túl, messzi tengeren. Ti urak, hát senki sem kocint értem pohárt. Ti urak, vesz ebek, hát ne éljen Edward. Vadat halacs mi az ég alatt, szemszájnak kellemes, azt látok én, de ördög itt belül minden nemes. Ti urak, hitvány ebek, ne éljen Edward. Hol van kizengje tetteim? Elő egy verszibárd. Egymásra néz a sok vitéz, a vendég verszurak, orcáikon, mint félelem, sápadt el a harag. Szó benszakad, hang fönnakad, lejellet megszegik, ajtó mögül fehér galamb, őszbárd emelkedik. Itt van király, ki tette ide ezengi mond az ag, s fegyvár csörög, haló hörög, amint húrjába csap. Fegyvárcsörök, halló hörög, a nap vértóba száll, vérszagra gyűl az éjivat, te tetted ezt, király! Levágva népünk ezrei, halomba, mint kereszt, hogy sírva tallóz, aki él, király, te tetted ezt! Mágjára el! Igen kemény, parancsol Eduard, ha, lágyabb énekkel nekünk, s belép egy ifjú bárd. Lágyan kél az esti szél, Milford öböl felé, szüzeknek síralma, özvegyek panaszanyag belé. Ne szűj, rabot, te szűz! Anya, ne szoptasd csecsemőt! S int a király, s elérte még a mágjára menőt. De vakmerően sivatlan, előáll harmadik, kobzán a dal magára val, ez ige hallatik. Elhúl csatában naderék, no, hadd meg, Eduard! Neved ki dicse lejtené, nem él új verszibárd! Emlékes sír a lanton még, no, hard meg, Edward, átok fejedre minden dolmáját, zeng verszibárd. Meglátom én, s parancsot át, király rettenetes, mágjára ki ellenszegül minden verszénekes. Szolgái szétszáguldanak, ország szerint tova, Montgomeryben így esett a híres lakoma. Edward király angol király vágtat fakólován, körötte ég, felszint az ég, a velszi tartomány. 500 bizony dalulva ment, lángsírba velszibárd, de egy se bírta mondani, hogy éljen Edward. Ha, mizug, mi éjj dal, London utcáin ez. Fölkötetem a Lord Majort, ha bosszant bármi lesz. Áll néma csend, légy szárnya bent, se künn nem hallatik. Fejére szól ki szót emel, király nem olhatik. Ha, elő, síp, dob, zene, harsogjon harsona, fülembe zúgja átkajt a verszi lakoma. De túl zenén, túl síp domon, riadó kürten át, 500 énekli hangosan a vértanú dalát. Tóth Éva, Szolveig utolsó levele. Mióta várlak, már nem is tudom. Napok, hetek vagy évek óta, mindegy. Sok a dolgod, tudom, hisz férfi vagy. Nem ülhetsz az én szoknyámon örökké, sőt, a másén sem. Ez nem szemrehányás. Sokkal féltékenyebb vagyok a kalandjaidra, amelyek tőlem távol tartanak, mint a nőkre, akik mellett rám gondolsz. Bűntudattal, mégis elégedetten, hiszen én nem vagyok olyan, mint te meg ők. Bár néha beléd mar a kétség, hát ha én is. Nyugodt lehetsz, én hűséges vagyok hozzád, s épi hű lennék bárki máshoz, ha mást szeretnék. Hűségem nem érdem, fogyatékosság inkább. Képtelen vagyok másra még csak gondolni is, s érdemnek épp így nem tartanám, ha hű lennél hozzám, miközben másra vágysz. Régen, nem is tudom mikor, még nem szenvedtem hiányodtól ilyen betegesen. Korán felkeltem, tettem dolgomat, nem azért, hogy ne kelljen rád gondolnom, mint mostanában.
Boldoggá tett a napfény, a kezem nyomán születő rend, a munkás nappal utáni éjszaka nyugalma. A napok, hetek rendje, költöző madárként visszatérő évszakok önmagukat jelentették. Nem téged, nem a te elindulásod, megérkezésed. Nem vártam levelet, üzenetet. Nem kémleltem este felé az utat, hát ha előbukansz a jegenyék közt. Nem rezzentem fel álmomból riadtan, mintha kopogtak volna, s csak a szél. Nem forgolódtam fél éjszaka ébren, jelenre váltva a múltat és jövőt. Nem kívántam meghosszabbítani az éjszakát, hogy legalább álmomban láthassalak. Ha reggel felkelek, elképzelem, hol jársz most, mit csinálsz. Mint a növényeket a föld alól fölszívott nedvesség, reménység duzzaszt, s estére velük fonnyadok. Lefekszem, felé tájolva arcom a sötétben, mint hívő Mekka felé. Nem bírom ezt így tovább. Börtönöm vagy, kilépek belőled, mint gubójából a lepke. Szabad akarok lenni. Egyedül voltam eddig is, de most én szabom meg magányomat. Mindig magam leszek inkább, mint mástól kelljen függenem. Inget kívántam lenni. Kenyered, vized és levegőd. Ma már nem kívánom éjséged, szomjat csillapítani. Ugyanarra van szükségem nekem is, mint neked s bárkinek. Tárgy nem vagyok, hogyha eszedbe jut, elővegyél. Anyád se, hogy mint tékozló fiú visszatérj hozzám, amikor elfáradsz. Nem rostokolok itthon ezután tovább, hogy itthon találj, ha véletlenül betoppansz. A hosszú adventnek vége. Megkaptam a lapokat. Köszönöm. Bármikor meglátogathatsz. Nem zavarsz. Megbocsátok persze. Mert nem szeretlek. Arany János a lejtőn. Száll az este, holló szárnya megrezzenti ablakon. Ereszkedik lelkem árnya, elborong a múltakon. Nézek vissza, mint a felhő, áthaladt vidékre néz. Oly komor volt, oly zöldellő, oly, derült most az egész. Boldog évek, ha ugyan ti boldogabban folytatok. Múltam zöld virányos hanti, hadd merengek rajtatok. Bár panasszal, bár sóhajjal, akkor is szám telvelőn. Kevesebben volt egy jajjal, hittel csüngtem a jövőn. Most ez a hit néma kétség, s minél messzebb haladok, annál mélyebb a sötétség. Vissza sem fordulhatok, nem magasba tör, mint másszor. Éltem lejtős útja ez, mint ki éjjel vízbe gázol. És minden lépést óva tesz. Pilinszky János, francia fogoly. Csak azt feledném, azt a franciát, kit hajnal fel a szállásunk előtt a hátsó udvar sűrűjében láttam lopódzani, hogy szinte földben ült. Körülkutatva visszanézett, s hogy végre biztos rejteket talált, övé lehet a zsákmánya egészen. Akármi lesz is, nem mozdul odább. S már ette is, már falta is a répát, mit úgy lophatott rongyai alatt. Nyers marharépát evett, de a torkán még alig ért le, jött is a falat. És undorral és gyönyörrel a nyelvén az édes étel úgy találkozott, mint telhetetlen testi mámorukban a boldogok és boldogtalanok.
csak azt a testet. Reszkető lapockát, a csupa bőr és csupa csont kezet, a tenyerét, mely úgy tapadt a szájhoz és úgy adott, hogy maga is evett. Az egymás ellen keserülő szervek reménytelen és dühött szégyenét, ahogy a végső összetartozást is önmaguktól kell, hogy elvegyék. Az állatian makogó örömről a suta lábát, ahogy lemaradt, és semmisülten kuporgott a testnek vad gyönyöre és gyötrelme alatt. A pillantását. Azt feledném egyszer. Ha fuldokolva is, de falt tovább, és egyre még, és mindegy már akármit, csak enni bármit, ezt, azt, önmagát. Minek folytassam? Őrök jöttek érte. A szomszéd fogolytáborból szökött. És én bolyongok, mint akkor is a kertben, az itthoni kert árnyai között. A jegyzetembe nézek és idézem. Csak azt feledném, azt a franciát. És a fülemből, a szememből, a számból a heves emlék forrón rám kiált, éhes vagyok. És egyszeriben érzem a halhatatlan éhséget, amit a nyomorult már réges-rég nem érez, se földi táplálék nem csillapít. Belőlem él, és egyre éhesebb, és egyre kevesebb vagyok neki. Ki ellett volna bármi eleségem, most már a szívemet. Márai Sándor, mennyből az angyal. Menj, sietve az üszkös, fagyos Budapestre. Oda, hol az orosz tankok között hallgatnak a harangok. Ahol nem csillog a karácsony, nincsen aranydió a fákon, nincs más, csak fagy, didergés, éjség. Mondd el nekik úgy, hogy megértsék, szólj hangosan az éjszakából. Angyal, vigyél hírt a csodáról. Csattogtass szaporán a szárnyad, repülj, suhogj, mert nagyon várnak. Ne beszélj nekik a világról, ahol most gyertyafény világol, meleg házakban terült asztal, a pap ékes szóval vigasztal, sejjenpapír zizeg ajándék, bölcs szó fontolgat okos szándék, csillagszóró villog a fákról. Angyal, te beszélj a csodáról. Mondd el, mert ez világ csodája. Egy szegény nép karácsonyfája a csendes éjben égni kezdett, és sokan vetnek most keresztet. Földrészek népe nézi, nézi, egyik érti, másik nem érti, fejük csóválják, sok ez soknak. Imádkoznak vagy, iszonyodnak, mert más lóg a fán, nem cukorkák. Népek Krisztusa, Magyarország. És elmegy sok ember előtte, a katona, ki szíven döfte, a farizeus, aki eladta, aki háromszor megtagadta, vele mártott kezet a tálba, 30 ezüst pénzért kínáltas, amit gyalázta, verte, szitta. Testét ette, vérét itta. Most csak áll, és bámul a sok ember, de szólni hozzá senki nem mer. Mert ő sem szól már, nem is vádol. Csak néz, mint Krisztus a keresztfáról. Különös ez a karácsonyfa. Ördög hozta, vagy angyal hozta, kik köntösére kockát vetnek, nem tudják, mit is cselekszenek, csak orrontják, nyínak, gyanítják ennek az éjszakának a titkát, mert ez nagyon furcsa karácsony. A magyar nép lóg most a fákról. És a világ beszél csodáról, papok papolnak bátorságról, az államférfi parentája is megáldja a szentséges pápa, és minden rendű népek rende kérdik,
hogy ez mi végre kellett? Miért nem pusztult ki, ahogy kérték? Miért nem várt a csendben a végét? Miért, hogy meghasadt az égbolt? Mert egy nép azt mondta, elég volt. Nem érti ezt az a sok ember, mi áradt itt meg, mint a tenger? Miért remegtek világrendek? Egy nép kiáltott aztán... Csend lett. De most sokan kérdik, mi történt? Ki tett itt csontból, húsból törvényt? És kérdik, egyre többen kérdik hebegve, mert végképp nem értik ők, kik örökségbe kapták. Ilyen nagy dolog a szabadság. Angyal, vidd meg a hírt az égből. Mindig új élet lesz a vérből. Találkoztak ők már néhányszor, a költő, a szamár s a pásztor. Az alomban, a jászol mellett, ha az élet elevent ellett, a csodát most is ők vigyázzák. Lehelletükkel állnak strázsát, mert csillag ég, hasad a hajnal. Mondd meg nekik, mennyből az angyal. Tóth Árpád, lélektől lélekig. Állok az ablak mellett éjszaka, s a mérhetetlen messzeségen át szemembe gyűjtöm össze egy szelíd, távol csillag remegő sugarát. Billió mérföldekről jött a fény. Jött a jeges, fekete és kopár terek sötétjén lankadatlanul, s ki tudja mennyi ezredébe már. Egy égi üzenet, mely végre most hozzám talált, s szememben célhoz ért, s boldogan hal meg, amíg rácsukom fáradt pillám koporsó födelét. Tanultam én, hogy által szűrve a tudósok finom kristályműszerén, búsföldünkkel s bústestemmel rokon elemekről áthírt az égi fény. Magamba zárom, véremmé iszom, és csendben és tűnődve figyelem, mély ős búd zokog a vérnek a fény, földnek az ég, elemnek az elem. Tán fáj a csillagoknak a magány, a térbe szétszórt millióm árvaság, s hogy össze nem találunk már soha a jégen, éjen, s messzeségen át. Ó csillag, mit sírsz? Messzebb te se vagy, mint egymástól itt a földi szívek. A Sirius van tőlem távolabb, vagy egy-egy társam. Jaj, ki mondja meg. Ó, jaj, barátság, és jaj, szerelem. Ó, jaj, az út, lélektől lélekig. Küldözzük a szemcsügget sugarát, s köztünk a roppant, jeges űrlakik. Vas Albert, mikor a bujdos az Istennel beszél. Uram, én nem tudom az igazságot, miképpen osszogatod ezután, hogy mindenkinek bár marék nyújusson. Annyit tudok, csak esztendeje immár, hogy végig túlt a vihar otthonunkon. Tudnod kell, uram, hiszen minden tudó vagy. Nem akartunk mi semmi más, csak élni, szántani, vetni és remélni. Szántani, vetni, és remélni jó munkáért vidámaratást. Nem imádkoztunk sokat, az igaz, de szerettük a világodat, uram, ahogy megadtad. Gondokkal telítve, búval és örömmel fűszerezve, a tövisek között egy-egy virág. Szép volt, uram, jó volt a világ. Szerettük a patakodat, mely zengedezve selyen partok közt vígan szögdösött. A szellőt, ahogy hegyeidről este virágillattal megrakódva jött. Hajnalodat, mikor bokrétásan felkacagott az ablakunk alatt. Szerettünk minden bokrot, fát, virágot, pillangót, felhőt, madarat.
apánk kezét, anyánk mosolyát, kisgyermekünk első kacaját, a csókot, ahogy lányajkon kigyúlt, a vágyat, ahogy a fellegekbe nyúlt, feléd, uram, akár a jegenye. Jövendőt kért, békét és életet, mégis a bal kezed mozdult elénk, s reánk bocsátottad a végzetet. Most már igazán nem tudom a sorsod, hogyan s miképpen rendezed, de bújdosok könnyében és bánatában nem lelheted, uram, a kedvedet. Uram, nekünk ez a föld idegen, az ég sem derít itt sugarat mi ránk. Bajor erdőkön bújdosó magyarnak bogáncsos úton nem terem virág. Más itt a szél, másként suhog az erdő, más nyelven szólnak a patakok. Bozó tépi a bújdosó magyart, kivert hazátlan árva és zavart. Uram, te ezt így nem akarhatod. Amerre járunk, ködlepi az erdőt. Nyögnek a fák és tövisek sebeznek. Bármerre indul céltalan nyomunk, még az ösvény is átfordul keletnek. Uram, rendeld már, hogy hazamehessünk. Mindegy hogyan és mindegy milyen áron, nem akarunk örökké bújdokolni ezen a zord, otthontalan világon. Ha kell, gyalog is, éhesen, vacogva, tépet lélekkel is halára váltan. Csak otthon legyünk egyszer a hazánkban. Vert farkas mellé farkasnak beállunk, vagy koldusnak a templom küszöbére. Rabnak, ha kell, testvérrabok közé, csak hazajussunk végre. Ha Szodoma láttán kővé változom, uram, én akkor is hazamegyek. Nincsen napodnak máshol melege, sehol sem olyanok a csillagok. Ha százszor átkozott is az, aki magyar, nem lehetek más, ha egyszer az vagyok. Add újra látnom apámat, anyámat. Vagy sírjukat, bár ha többet nem lehet. Hadd roskadjak egy üszkös rom tövébe, eldobva végre a vándorbotot, és úgy súgja megadással. Mi atyánk, sokat vétettem ellened, s nagyot, de nézd, megtörtént a te akaratod. Then
rendet, káoszban fogant, újjászült rendet, játékot, harcot, s a végén békét tó mélyén alvó tündérek képét. Lelkek sebére, ó fehér tépést, tenni az Isten felé. Az ember